Jó reggelt a kuwaiti repülőtérről, hajnali 4 óra van. 5-kor indul a gépem Dohába, egy Qatar Airways 777-es. Ez lesz az első járatom. Majd Katarban lesz 20 órás layoverem, majd holnap ilyenkor már Katmandu felé fogok tartani egy 787-es fedélzetén. Tartsatok velem! Jól megszivattam magam ezzel a hajnali 5 órás indulással, hiszen én már este 10 órakor kiérkeztem a repülőtérre. Hiába végeztem el a check-int az applikációban, kiderült, hogy amit adott, az nem egy használható boarding pass, hanem sorba kell állnom a check-in pultba, ami indulás előtt 3 órával nyitott csak ki. Így a check-in pult nyitásáig kénytelen voltam egy Starbucks kanapéján aludni. Ezen a Boeing 777-esen 4 utasosztály is található. Ez az első osztály. Kicsivel arrébb láthatjátok a business class-t, itt jóval keskenyebbek az ülések. A repülés itt is nagyon kényelmes, hiszen az ülések ággyá alakíthatók. Ez a Premium Economy. Jól látható, hogy mennyivel nagyobbak az ülések a sima turista osztályhoz képest. És itt is a kis helyem. A nagy kijelző mellé tisztességes méretű lábtér is társul. Durva, hogy milyen kopott az ablak. Ez nem kosz rajta, hanem valami sérülés. Ilyet én még nem is láttam. Ráadásul nem is az ablakot védő plexi ilyen, hanem az üveg sérült kívülről valamennyi ablakon. Mire elkezdték hátratolni a repülőgépet, addigra már a nap is felkelt. Bár ez egy rövid, regionális járat, a Qatar Airways így is ad valamennyi reggelit. Egy kicsit sikerült aludnom, nem sokat, hiszen
óriás repülés. Már itt is vagyunk Katar fölött. Sivatag fölött. Meg is kezdtük a süllyedést az épp a napokban 10. évét ünneplő Hamad repülőtér felé. A háttérben Doha és Lusail felhőkarcolói látszódnak, illetve a Pearl nevű mesterséges szigetek. Amíg megkerüljük Doha repülőterét, elmesélem, miért vagyok ezen a járaton. A környező országok közül Kuwaitból a legolcsóbbak a repülőjegyek Dél- és Dél-Kelet-Ázsia felé. Innen akár az amúgy drága Qatar Airways-szel is olcsón repülhetünk keleti irányba. Ezért a Kuwait-Doha-Katmand repülőjegyért mindösszesen 45 000 forintot fizettem. Ugyanezért az összegért lehetett volna kedvezőbb indulási időpontot és rövidebb átszállási időt is választani. Én direkt úgy foglaltam, hogy 20 órás layoverem legyen Dohában, ami az egyik kedvenc városom. Aki kuwaiti átszálláson töri a fejét, jó, ha tudja, hogy Abu Dhabiból vagy Isztambulból lehet legolcsóbban elérni a várost. Kuwaitba vízum szükséges, amit online lehet megvásárolni csupán 3-4 ezer forintért, de a repülőtéren további körülményes ügyintézésre kell számítani. A város 2-3 napnyi látnivalót tartogat, viszont arra készülni kell, hogy minden nagyon drága, a szállások is, és a minőségük elég gyenge. Na, megérkeztem Dohába. 20 órán van a városban, és hajnalban repülök tovább Katmanduba. Búcsút intek a retro festésű 777-esnek. Húsz órával később újra a repülőtéren. Az ikonikus maci, amit még mindig nem értek, hogy ez mi a franc, és miért van egy lámpa a fején, és mi köze van Katarhoz, a repüléshez, de ez a világ legjobb repülőterének ikonikus dísze. Óriás ez a reptér. Ilyet még nem láttam, hogy vonat megy terminálon belül, nem azt, hogy egyik terminálról a másikra. Ezt alatta le lehetett volna gyalogolni is, csak itt akkora távolságra van az egyik kapu a másiktól, hogy inkább van egy vonat. Hát, ott megy fönt ez a vonat. Irány Katmandu. Ezen a járaton egy Boeing 787 Dreamliner-rel fogunk repülni. Ilyen géptípussal repüli a Qatar Airways a budapesti járatokat is. Megérintjük. Kompozit anyagokból készült Boeing 787 Dreamliner a világ egyik legmodernebb utasszállítójának számít. A lábtér ezen a gépen is megfelelő számomra. A tervezett repülési idő Katmanduig kereken 4 óra.
szárny alatt ismét Doha felhőkarcolói villognak. Még a Perzsa öbölt sem hagytuk el, de a távolban már kel fel a nap, hiszen kelet felé repülünk. Megjött a reggeli. Én omlettet kértem. Megkezdtük a süllyedést Katmanduba. Hát próbáltam aludni, de nem nagyon sikerült. Nem volt egy nagyon kellemes repülés. A szárny alatt már feltűnnek a Himalája havas hegycsúcsai. 7000 méteren repülünk. Gyakorlatilag a hegyek egy magasságban vannak velünk. Holdingolunk India felett, még a hegyek előtt, mivel olyan nagy a forgalom Katmandu repülőterén, hogy nem tudtunk sorra kerülni. A holdingolás azt jelenti, hogy várakozunk a légtérbe, és köröket írunk le a levegőben. Három kört tettünk meg, és most végre tovább ereszkedünk a repülőtér felé. A katmandui leszállás érdekessége, hogy a repülőtér csak egy szűk hágó felett közelíthető meg délfelől, a több ezer méteres hegyek között.
leszállás volt. Na, egy másik Qatar 787-es mellé állunk be. A Qatar Airwaysnek napi 3 járata is van Katmanduba. Hát megérkeztem Nepálba. Jó idő van vagy 25-30 fok, az biztos. Közben elkezdték tolni a másik Dreamlinert. Köszönöm szépen, hogy most is velem repültetek, iratkozzatok fel a csatornámra, hisz a következő Flight Reportban egy kevésbé ismert kínai légitársasággal repülünk.